megtanít emlékezni, megtanít a csendre. Ha a fűzfálak közt a fényt nézem. A föld megtanít szenvedni, megtanít a kíra, ha gondolok a kövek álmaira. A föld megtanít az alázatra, megtanít a tiszteletre. Legyek olyan, mint a fák rúgja. A föld megtanít törődni, megtanít a szeretetre. Adjak úgy, ahogy ő ad életet. A föld megtanít a bátorságra, megtanít a kitartásra, fákat mutat villámlásban. A föld megmutatja, meghalhatok, megmutatja, vége lesz erőmnek, mint a hangya, kicsi vagyok. A föld megtanít a szabadságra. Milyen is az? Megláthatom. A csöndben lépkedek az adagon. A föld megtanít az elfogadásra. Megmutatja, fogadja már, mint a tavaszt a hóhígen. A föld megtanít a hálára. Megmutatja, hogy sóhajt a száraz föld, a végre ihat. Élt valamikor két szegény jó barát, Asszán meg Ház. Asszán kis darabra földjét művelgette, Hászem nyájacskáját legeltette. Így szerezték meg szűkösen a betevő falakat. Mindketten özvegy emberek voltak, de Asszánnak volt egy szép, kedves leánya, minden vigasztalása. Hászemnek pedig egy teli, szófogadó fia, minden reménysége. Egyik tavasszal, mikor Asszán éppen arra készült, hogy kimenjen a földecskére, nagy bajba jutott Hászem. A sztyeppet tönkretette a dzsút, és Hászemnek minden hiva elpusztult. Azért jöttem, Asszán, hogy búcsút vegyek tőled. Anyám elpusztult, és nélküle nekem is hamarosan el kell pusztulni. Asszán, a legjobb barátom vagy, így hát ne ellenkezz. Fogadd el a kis földecskémnek a felét. Nem érdemlem meg. Nyugodj meg, és láss munkához. Attól kezdve Hászem is földülös lett. Teltek a napok, múltak a hónapok, az évek, és egyszer, amikor Hászem a földecskéjén kapálgatott, különös zaj ütötte meg a fülét. Ott, abban a helyben ásni kezdett szaporán, és hát egy régi láda került a szem elé. A láda pedig színűtig volt aranypénz. Asszán, örvendez! Földeden egy aranyjal teli üstöt találtam. Most már végleg megszabadulsz a szegénységtől. Ismerem az önzetlenségedet, Hászem, de a kincs téged illet, mert a saját földeden találtad. Ismerem a nagy lehetőségedet, Asszán, de mikor nekem ajándékoztad a földedet,
nem adtad oda azt, amit a föld rejteget magában. Kedves barátom, a föld minden kincse azé, aki azt a saját verejtékével öntözte. Vessünk véget a vitának. Nekem van egy vőlegénynek való fiam, nekem pedig egy eladósorban lévő lányom. Már régóta szeretik egymást. Házasítsuk őket össze, és adjuk nekik az aranyat. Nem lehet a gyermeké az, amivel nem sokat törődtek a szülők. Mi arany nélkül is boldogak vagyunk, hiszen a mi szerelmünk többet ér a világ minden kincsére. De akkor mit évőt legyünk? Vigyük el a bölcsöt, biztos tud valami jó tanácsot adni. Miféle nagy szükség vezetett hozzám, jó emberek? Ó, bölcs, apósomnyája elveszett. Apám, hogy megszabadítsa a szegénységtől, kisföldecskének a felét ajándékozta neki. Azon a földön, nem sokkal később, apósom egy arannyal teli Istent talált, és összevesztek, mert nem tudták eldönteni, ki legyen az arany, mert mind a ketten lemondtak róla. Úgy vélték, az lenne a leghelyesebb, ha nekünk gyermekeinknek ajándékoznák, de mi úgy éreztük, nem fogadhatjuk el, mert nem dolgoztunk meg érte. Segíts eldöntenünk, ki legyen az arany. Első tanítványom, ha a helyemben lennél, hogyan döntenéd el ezeknek az embereknek a vitáját? Ó, hatalmas bölcs! Én azt javasolnám, hogy vigyék el az aranyat a Kánnak, hiszen ő a föld minden kincse fölött az úr. Második tanítvány, hát te hogyan döntenél az én helyemben? Én megtartanám az aranyat magam, hiszen amiről a vitázó felek lemondanak, a bírát illetve. Harmadik tanítvány, hát te hogyan kerülnél ki ebből a kényes helyzetből? Ha már az arany senkié, mert mindenki lemond róla, én megparancsolnám, ássák el újra a földbe. Utolsó tanítvány, hát te mit szólsz hozzá? Ó, nagyságos tanítómesterem, én ebből az aranyból nagy, árnyas kertet ültetnék, hogy ott minden szegény vándor megpihenhessen, gyümölcseit elveszhesse. Valóban igazuk van azoknak, akik azt mondják, tekints magadnál idősebbnek azt a fiatalt, aki okos, igazságos a döntésed gyermeke. Vedd hát az aranyat, menj bele a Kán fővárosába, vásárold, hogy megérte a legjobb magvakat, és miután visszatérsz, csináld meg azt a kertet, amelyről beszéltél. Vegyenek csak, vegyenek! Frissel sütött kenyeret! De
nektek az utatok? A Kán udvarába megyünk, és ezek a madarak a Kán asztalára kerülnek. 500 csávanyicetet fizetett értük a Kán. Elengeded őket, hogy a 2-szer annyit fizetek értük? Rendben, elengedem. Ki adott nekem jogot arra, hogy kényemkedvem szerint rendelkezzek mások nincsével? Hát nem pont én javasoltam, hogy ültessenek nagy, árnyas kertet a szegényeknek. Most mit mondok majd a tanítómesteremnek, és azoknak a jó szemű embereknek, akik az aranyat hozták? Így nem mehetett vissza. Végre ébredesz, mert amit most látni fogsz, felszállítják könnyéket. Csodálatos madarak lettek át, serényet tettek, vettek, gödröcskéket ástak, azok a magvacskáknak ültettek, majd szépen, lassan betakargatják őket. Mindegyik gödröcskéből, melyeket a madarak váltak, egyszerre csak zöld hatású sallattak. Nőttek, és hamarosan lombos, terebélyes fákká változtak, melyeket pompásan borítottak be a csillogó levelekkel. Alig feltelt szempillantás, a fák ágain már sosem látott gyönyörű virágok nyíltak, és édes illattal töltötték meg a levegőt. Aztán a virágszínűk lehultak, és helyükön már is aranyszínű halmáskák csüngtek alá az átlagos. Se szerint, se száma, mennyi terebélyes almafa voltak. Olyan volt a kérjük, mint a borostyán. A vaskos fa törzsek között mindenfelé dússzőlődőkék, marackfaligetek, gyönyörű rétek voltak, melyeket ujjafű
és színes tulipánok bolyulnak. A fák között a széles ösvények bármilyen virágszívokkal voltak telemetve, melyek éppen hogy lehullottak a fákon. Az ösvény mellett kis öntöző csatornák csobogtak, csörgedeztek, partjuk színes kábekövekkel kiraktak. A kerthez szegény emberes vasárra közölők mindenfelől. Az ösvényen sétáltak, a virágszívokat taposták, de a virágszívok nem feltettek el. Ittak az öntöző csatornák vizéből, de a víz nem lett zavaros. Gyümölcsöt is szakítottak a fák ágairól, de a gyümölcs nem fogyott. Naphosszat csengett a kertben, a vidám nyugta, a jókedvű kacat. Amikor pedig felszeredett, és sötétség borult a földre, az almáskákban kékes színű, kék fény kezdett szüremleni. A madarak dalolni kezdtek, csöndesen, édesen. A vándorok leheveredtek a fák alá, a bulyafűre, s még álomba szenderedtek, boldogan és elégedetten először ülettek.